Na sziasztok! Kérte az egyik néző, hogy csináljak egy tesztet a billentyűzetről, hogy milyen a betű megvilágítása. Nézzük, hol kell a vakut sehol. Azt előbb kellett volna, na mindegy. Kapcsoljuk be a fényt. És ez így néz ki. Szerintem jó. Piros. Ez kicsit halványabb. Nem az egyik néző, hanem az egyik kollega, mindig megosztjuk egymással a terveinket, hogy milyen gameplay, meg ilyesmi, szóval ennyi volt a videó. Sziasztok!